Brutális hangja van, szinte merül meg a föld, gyerekek, ez a Chevy Camaro Westernból, nagyon harag, nagyon jó a gép. Azt mondta Zoli, hogy most nem fog szarozni. Most már eltolja 5-6-7 ezerről. Ez ami lesz. Na nézzük, Kovács Zoli és a Chevy Camaro Z28-as. Beáll újra a kézben. Meg az a van, hogy hűl a hátsó vonul. 9. könyszeti Médort Metanol. Bőven 1500 km fel, Kovács Zoli és a Dragacs. Aj, de feléptek, pedig nagyon jó volt. Nagyon jó volt az első 60 láb. Csak aztán picit elindult rossz irányba a Verda, így el kellett vennie a gázt. Így is ment egy 8-8-at. 60 láb nagyon fincsi volt.